Attinak, Ediknek és a Robinak szép volt. Jön a B7-es kategória. Itt harmadik lett egy szőke bombázó kavával, Pinke Szilvia! Gratulálunk! Szép volt Szisza! Fél nagyfiúknál harmadik, ez legjobb! Második lett a kőkemény hajbusával, a kamionos tetováló barátom, Stefan Kocsár! Az első pedig megérdemelte a kőkemény BMW-vel, Péter Zilbacher! Erste Platz! Bravo! Halkan megjegyzem, Péter ezzel a motorral 1000 másodperccel jobban ment, mint a nitrossal. Kemény az a BMW. Bravo!